Testvérvárosi kapcsolatokról többször hallhattunk is, arról is, hogy sokan fontosnak tartják ezt a fajta kapcsolatot erősíteni és fejleszteni. Így van ez Kisvárdán is, hiszen már több éve ápolják Kármiellel az izraeli testvérvárosokkal a kapcsolatot. Rákóczi András elmondása szerint az akkor kezdődött, mikor ő polgármester volt Kisvárdán. Kisvárda és Kármiel testvérvárosok 32 évvel ezelőtt kötöttek együttműködési megállapodást Kisvárdán a Bessenyi Gimnázium dísztermébe, és azóta tart ez a kapcsolat. Kármiel Názárethez van közel, a Genezári tó partjához 25 kilométerre, és azért vettük fel a kapcsolatot 32 évvel ezelőtt, amikor már szabad volt, hogy ezt a kapcsolatot ápoljuk, hisz Kisvárdán 12.500 lakosból 3.800 zsidó volt. És ők építették fel a várost, a város főterét, a kereskedelmet, bankot, ők üzemeltették. Rákóczi András elmondása szerint 8 vendég érkezett hozzájuk, és több nevezetességet, turisztikailag fejlett várost mutattak be nekik. Így látogattak el Sátoraljújhelye is. Adi Eldár elmondása szerint 32 évvel ezelőtt a magyar főrabbi vette fel a kapcsolatot vele, hogy megismerhessék testvérvárosukat, Kisvárdát. Akkor még Kisvárdán Rákóczi András volt a polgármester, és az első pillanattól kezdve egy nagyon mély és meleg kapcsolat jött létre. Azóta is ez a kapcsolat csak mélyebb lett, és ezt a barátunknak, Rákóczi Andrásnak köszönhetjük. Szoni Eldár elmondása szerint fontos nekik ez a több éves kapcsolat. 30 évig voltam a férjemmel együtt, Kármiel központjában, és mindig is támogattam ezt a kapcsolatot. Nagyon szeretjük, ha ide utazhatunk. A vendégek között voltak olyanok is, akik még tudnak magyarul. Imádom Kisvárdát és Magyarországot. Én utánom egyik a legszebb országot, amiket ismerem. Én tapasztalatomból is látom a magyarok kitűnő ügyesek, és az ország is ápolva van, és fejlődik, és jó jövőjük remélem, hogy lesz. A testvérvárosok erősítését és fejlesztését a következő években is szeretnék folytatni.